Néha tényleg elég nehéz eldönteni egy videóról, hogy igaz-e, vagy egy nagy kamu az egész. Viszont szerintem ez már nektek nagyon jól megy. A sarokba kantítom, most beszúrok egy videót, amelyben szellemes videókat leplezek le, és ha abban a videóban a elhangzottakat ezekre a videókra is alkalmazzátok, akkor szerintem nem lesz döntésképtelenség. Mielőtt elkezdenénk az összeállítást, fontos kihangsúlyoznom, hogy ez a videó csupán a félelemről szól, és főként azoknak, akik szeretnek félni. Vagyis nem az a dolgom kivételesen ebben a sorozatban, hogy racionálisan megmagyarázzam a videót, itt csupán az a lényeg, hogy úgy mutassam be, néhány morzsát elhintve, hogy a döntés már rátok, nézőkre maradjon. Nem is húzom, csavarom tovább az időt, lássuk a videókat. Elég frusztráló tud lenni már az is, ha valaki csak jó szándékból nem akar lekopni rólunk, de vajon az milyen érzés, ha valaki ismeretlen szándékból, miközben az éjszaka közepén épp hazafelé sétálunk, követni kezd? Biztos, hogy nem egy kellemes élmény mindezt átélni, és aki még soha nem élt át ilyet, az sosem fogja megtudni, hogy ez milyen érzés is valójában. Egy lengyel tiktoker, Karolina, valahogy hasonló szavakkal fogalmazott az egyik videója alatt, ugyanis az egyik éjszaka, amikor épp hazafelé tartott, valaki követni kezdte. A legrosszabb helyzet az életemben az volt, amikor egyik éjszaka az utolsó busszal jöttem haza a barátomtól. Láttam egy furcsa fickót a buszmegálló mögött, de figyelmen kívül hagytam. Nem sokkal később követni kezdett. Futni akartam, de féltem, hogy utánam fut, majd egyszer csak elkezdett egyre gyorsabban és gyorsabban sétálni. Nem sokkal később kiáltott valamit, akkor azt gondoltam, hogy biztos csak részeg. De ő még mindig követett egészen hazáig. A kanyarnál már futni kezdtem egészen hazáig, de amikor beléptem a házba, már sehol sem láttam őt. 20 perccel később megszólalt a csengő. Nagyon gyorsan felhívtam anyát, aki még csak fel sem vette a telefont. A fickó kint állt a ház előtt, és az ablakot bámulta, majd közelebb jött. Ekkor már kezdtem bepánikolni, és a legdurvább, hogy besétált a kapun, át a kerten, egészen az ajtóig, és rángatni kezdte a kilincset. Ezek után bezártam magam a fürdőbe, és vártam a szüleimre, mert senki sem volt otthon. Hála az égnek, 15 perc múlva abba hagyta, én pedig addig a fürdőben maradtam, míg a szüleim haza nem értek. Egy ilyen helyzetben, és én is ilyenkor szoktam azt mondani, hogy az emberek ijesztőbbek, mint a szellemek, mert ez esetben egy ki tudja milyen elvekkel azonosuló ember sokkal veszélyesebb tud lenni egy ártatlan árnyéktól. Biztos vagyok benne, hogy nagyon nehéz egy ilyet elfelejteni, és akár még egy traumaként is megélhetjük az ilyen helyzeteket, de csak is abban az esetben, ha az a férfi nem a fiatal hölgy barátja, aki csak jól eljátszotta az zaklató szerepét. A válasz szerintem egyértelmű, de innen már rátok bízom. Olyan felvételeket, amelyek egy magától mozgó hintáról készültek, már valószínűleg mindenki látott. Egy ilyen hintánál nagyon sok szempontot figyelembe kell venni, hogy biztosan kijelenthessük róla, hogy egy természetfeletti jelenségnek vagyunk a szemtanúja. A most következő videóban egy fickót látunk majd, aki miközben épp hazafelé tartott, meglátott egy hintát, azonnal elővette a telefonját és kamerázni kezdte azt az ismerőseinek. Mert ő ilyet bizony még sosem látott. A fiatal fickó másnap elkérte a játszótér biztonsági kamera felvételeit, hogy megkeresse az esetleges előzményeket, vagy bármit, ami magyarázatot adhat a jelenségre, de amikor megkapta a biztonsági kamera felvételeit, egyszerűen nem hitt a szemének. A játszótér így nézett ki egy másik kamera szemszögéből. A kamerák optikái között is lehet eltérés, hisz vannak olyan lencsék, amelyek már eleve szűrővel vannak a telefon kamerájába építve, és ebből talán azt következik, hogy a biztonsági kamera sokkal nyersebb képet rögzít, ezért látható rajta ez a fekete alak, aki olyan, mint egy szobor, hisz a videó egészében egyszer sem mozdul meg. De hogy lehet az, hogy az egyik kamerán igen, a másikon pedig nem látszik? Egy elég jól látható fekete árnyék. Ha valóban ott volt, akkor látszódnia kell, ha pedig mégsem látszik, akkor lehet, hogy csak egy manipulált felvétellel van dolgunk, amit az árnyék mozdulatlansága árult el. A választ inkább meghagyom nektek. A következő videóban egy Angliában élő hölgy, Szilvia, furcsa dolgokat tapasztal az otthonában,
A csatornáról folyamatosan le és felkerülnek a videók, ami a láthatóságukat illeti. Szilvi egyszer privátolja a videóit, másnap szintén nyilvánossá rakja. Nekem is épp, hogy sikerült lementenem a videókat, de azóta már lehet, hogy megint privátolta őket. Gondolom ennek az egyik oka az emberek megítélése, mert hát nem sokan hiszik el azt, amit a következő videókban mi is látunk majd. Come on guys, because that plate's moving. That plate. I'm scared to go in the kitchen in case it comes out. It's me. Can you see that? That plate is moving. Oh my god. It's just broke that plate. Egy ilyen tányér kirepülést elég nehéz otthon egy átlátszó húzzal segítségével produkálni. Nem azt mondom, hogy nem lehetséges, de szerintem érdemes ezt figyelembe venni akkor, amikor a videó hitelességét vizsgáljuk. Szilvia ezek után, hadd ne mondjam egyszerűen, fél a saját otthonában és fogalma sincs, hogy mit évő legyen. Ezután a felvétel után pár napig nem tapasztalt semmilyen furcsa dolgot, viszont amikor már kezdett megnyugodni és elkezdte elhinni, hogy mindez csak egy átmeneti időszak volt, ekkor ismét furcsa hangokat hallott a konyhából. Ez már szerintem is inkább a veszélyes kategóriába sorolható, hisz már a kanalak potyogását is eléggé nehezen tudja megemészteni az elménk, nemhogy még egy kés repülését. Ezek után Szilvia azonnal elhagyta az otthonát, és mihamarabb szeretne elköltözni, mert elmondása szerint ezek után sosem fogja magát biztonságban érezni a házban. Kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok az esetről. Szerintetek tényleg természetfeletti dolog történt Szilvia otthonában, vagy az egészre van észszerű és egyszerű, de láthatatlan magyarázat, ami nem más, mint egy damia. Még mielőtt elindítanám a következő videót, hozzátenném, hogy én eddig csak filmekben láttam hasonlót, amatőr felvétel formájában eddig még nem. Pedig elég sok videót láttam már a témában. A következő videót egy Reddit csoportba töltötték fel, azt írják, hogy a TikTokra lett feltöltve, gyorsan letöltötték, viszont azt már nem tudják, hogy ki volt az, aki posztolta. Szóval magyarul semmit sem tudunk a videó előtörténetéről, és miértjéről, ami talán csak még rejtélyesebbé teszi az ügyet. ¿Qué quieres acá? ¿Qué quieres? Dime qué quieres. ¿Qué se te perdió? ¿Nos quieres hacer daño? ¿Nos quieres hacer más daño? Mira, mira, de nuevo. Lárgate. Lárgate, te he dicho. En nombre de nuestro Señor Jesucristo, te ordeno que te vayas de mi casa. Te ordeno que te vayas de mi casa. Ay, Diosito lindo. Creo que se va a bien, ¿no? Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea. O para que no me digas que no hay fantasmas en mi casa. Señor, tu voluntad en la tierra. Danos hoy el pan de cada día. Perdona nuestras ofensas. Es un duende. Perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. Ay, Diosito lindo. ¿Qué quieres? No te tengo miedo. No te tengo miedo. No te tengo miedo. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Mira, ¿Qué regresa. quieres? Ven. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Hiciste mucho daño en mi casa. ¿Qué mierda quieres? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Dime qué es lo que quieres. En el nombre de nuestro Señor Jesucristo te ordeno que te vayas de mi casa, te ordeno que te vayas a donde perteneces. Lárgate. No le hagan caso. A videó alatti hozzászólásokból látszik, hogy nagyon sokan nem hisznek a videó hitelességében.
Sőt, voltak, akik követelték a videó eltávolítását, mert ez a sokak szerint paródia már szinte olyan, mint a szellemvilág meggyalázása. Én nem foglalok állást a videó tekintetében, én csak pár dologra hívnám fel a figyelmet. Először is a mellékszereplők reakcióira, akik alig hiszik el a látottakat, valamint az egész videó alatt imádkozó hölgyre, aki még indulatból a falba is belerúg. Mindemellett arra, hogy abban a bizonyos sarokban, és ez csak ebből a szögből látszik csak igazán, függőlegesen ott van egy vastagabb fémcső is, ezért tűnik úgy, mintha valami világítana a sarokban. Szóval mindezt látva, így szerintem már összeállt a kép mindenkiben. Az előbb felsorolt tények után szerintem tudni kell eldönteni a videó hitelességét, és annyit én is elárulok, hogy nem egy mindennapi felvétellel állunk szemben. A következő videóban én is a segítségeteket kérem, abban bízva, hogy tudtok racionális magyarázattal szolgálni. A következő videót is a TikTokra töltötték fel, a furcsasága miatt, nem pedig a képen látható fehér nyuszi miatt. A készítője hozzátette a videó leírásához, hogy ő csak a nyuszit szerette volna felvenni, mert furcsa volt neki, hogy az éjszaka közepén egy nyuszit lát a nagyvárosban. Elsőre én is néztem egy nagyot, és fogalmam sem volt, hogy mit látok, vagy hogy jól látom-e, de ahogy jobban megnéztem a felvételt, rájöttem a titok nyitjára, de ahogy most újra meg újra megnézem, egyre inkább azt érzem, hogy rosszul gondoltam, hisz az árnyékok teljesen hitelesek, én már csak azt furcsálom, hogy miért lett vége a videónak pont akkor, amikor talán kiderült volna az igazság, vagy mégsem, és tényleg egy valódi videóval állunk szemben, amelyre talán a legészszerűbb magyarázat olyan távoli és meghökkentő, hogy inkább lezárjuk azt egy kamu videó megbélyegzéssel. A válasz, mint mindig, most is csak rátok bízom. A legutóbbi rémisztő és szellemes videóban, amit most majd a sarokba kattintva megtaláltok, szóval e videó második videójában beszámoltam egy fickóról, aki furcsa dolgokat tapasztal a munkahelyén, mint a színház biztonsági őre. A múltkori videóban már bemutattam, hogy Béli furcsa dolgokat tapasztal a színházban, furcsa hangokat hall, sőt az egyik éjszaka látott valakit a színház egyik erkélyén. Béli szerint ez a férfi a színház alapítója, aki még a túlvilágon is követi színházának mindennapjait. Az alábbi videóban Béli szintén elindul a színházba, és a sötét nézőtéren keresztül elindul a színpad mögé, ahol fel kell kapcsolnia a színház világítását, majd egyszer csak Béli hall valamit a nézőtér felől. It's 9 p.m. on a Saturday. This is my life. So I'm walking through the main stage. Here, I'll flip it. Okay. Ghost light is on. No one in here. Hello? Okay. Úgy tűnik, mintha egy fekete és egy fehér árnyék lenne a nézőtér erkélyén, legalábbis szerintem olyan, mintha egy vőlegényt és egy mennyasszonyt látnánk. A vőlegényen öltöny, a feltételezett hölgyen pedig mennyasszonyi ruha, viszont az is lehet, hogy ez csak a tudatalattunk mondatja velünk. Minden esetre az egyértelmű, hogy mindenképp van két árnyék a színház erkélyén. Béli hozzáteszi, bár ez kissé magyarázkodásnak tűnik a részemről, hogy azért nem reagált semmit a látottakra, mert sokkot kapott, miest felnézett az erkélyre. Nem tudom, ki mennyire hisz Béli szavaiban, hisz már a múltkori videója sem volt nagyon emészthető. Ilyen alapon lehet nem kellett volna még ezt a videót is belökni a közösbe, és ezzel nem a videó hitelességét írom le, mert simán lehet, hogy Béli olyan szerencsés, hogy egy ilyen színházban dolgozhat, ahol gyakorlatilag minden nap betekinthet egy másik világ ajtaján. Minden esetre én rátok bízom, hogy elhiszitek-e az elhunyt színház tulajdonos és felesége történetét, vagy még tovább keresitek bizonyíték gyanánt a felvétel buktatóit. Ha engem kérdeztek, akkor szerintem ne a szíveteket, hanem az érzékszervéteket kérjétek segítségül. A következő videóval az utóbbi hetekben már többször is összefutottam, annak ellenére, hogy nem nézegettem ilyen videókat, ami azt jelenti, hogy nagyon nagy figyelmet kaptak ezek a videók, és hogy ránéztem a TikTok profilra, tényleg nagyon sokan látták a fickó videóit, és ezzel egy picit már fel is vezettem a következő videót, amiben egy férfi furcsa dolgokat tapasztal a házában, azon belül pedig főként a pincéjében.
More noises. Whoa! Whoa, whoa, whoa! A férfi reakciója elsőre talán még viccesnek is tűnhet, viszont gondoljunk bele, hogy mi hogyan reagálnánk a látottakra, miközben tudjuk, hogy senki sincs rajtunk kívül a házban. Ami ezek után történik, az pedig szinte olyan, mint egy horrorfilm egy kivágott jelenete. What's the matter, buddy? What's the matter, bud? What's the matter, big guy? Huh? Something down there. Oh. What'd you hear, buddy? Just put this in. What's that? What the Ahogy leérünk a pincébe, elsőre úgy tűnik, hogy nincs lent senki. Senki, aki a síró vagy nevető hangot kiadná, majd amikor már elindulnánk az emeletre, akkor pillantjuk meg a falnál álló fekete női árnyékot. És ami a legjobban kiakasztotta a felhasználókat és mindenkit, aki csak követi a házban történő eseményeket, az a következő videó lesz, amelyen már több mint 20 millió megtekintés van. I'm not afraid, man. Come on out, man. Oh, fuck yes, fuck yes. Hello. Oh, whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. A felvétel ezen része, amikor kinyílik az ajtó és egy férfit látunk a lépcső aljában, szerintem ez a rész a legfélelmetesebb és egyben a legbeszédesebb is. Még ha a másik videóból úgy tűnt, hogy egy nőről van szó, ebben a videóban pedig már sokkal inkább egy férfiről, viszont a videó végén lévő sírás hang az már szintén egy nőé. Ami vagy azt jelenti, hogy több szellem is van a házban, vagy azt, hogy emberünknek van egy olyan férfi és női barátja, akik rávehetőek a színészkedésre, hisz nem szabad elfelejtenünk a több milliós nézettségeket ezen videók alatt, amely már elég komoly hajtóerő lehet a videók elkészítéséhez. Minden esetre egy elég jó videóval állunk szemben szerintem, amelyeket nem szabad elfelejteni, vágás nélkül látunk, valamint szerintem elég nehéz lenne láthatatlanná változni a pincében, szóval most sem foglalok állást, inkább rátok bízom. A következő videó is szintén a TikTokra lett feltöltve, és mielőtt többet beszélnék róla, először szerintem nézzük meg. A fényerőt megnövelve nagyon jól kivehető a háttérben álló, szerintem női alak, legalábbis a fehér blúz körvonala nagyon jól kivehető. És biztosak lehetünk benne, hogy nem csak a fényjátékáról van szó, mert pár másodperc múlva ugyanabból a szögből már nem látszik senki, semmi a háttérben. Ami még növeli a videó hitelességét, az az, hogy a készítő csak véletlenül kapta lencse végre a háttérben álló alakot, ebből azt következik, hogy talán nem tervezte meg előre. Viszont ami furcsa, hogy a lány a videó végén hátrafordul. Annak ellenére, hogy másodjára már semmi sem volt a háttérben. Félreértés ne essék, érthető lenne a hátrafordulása, de nem pár másodperccel később, amikor elvileg már semmit sem látott. De az is lehet, hogy hallott valamit, de az nem derült ki. Szóval tudjátok, két lehetőség van. Az egyik, hogy valóban valami túlvilágit sikerült rögzíteni,
Vagy egy másik barátnő áll a háttérben, aki gyorsan csak leült a földre, és a videó végén azért fordult hátra a készítőnk, hogy megdicsérje őt a színészi munkájáért. Mert azért egy ilyen szellemes videó mindegyik TikTok profilra jól jön, ha követőket és lájkokat akarunk gyűjteni. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy figyelemmel kísértétek ezt a videót, mindenkinek további szép napot, de hogyha este nézitek, akkor, és remélem este nézitek, akkor mindenkinek további szép estét kívánok. És hogyha felkeltették a figyelmed ezek az összeállítás videók, akkor a sarokba kattintva találsz még jó pár ilyen rémisztő és szellemes videó összeállítást. Viszont én most akkor elköszönök. Sziasztok!